Csíkországban, hol az erdők zöldebbek talán, mint máshol, ahol ezüst hangú ribók énekelnek a nagy fákon, s hol a fenyők olyan mélyen kapaszkodnak a vén földbe, kitépni vihar se tudja másképpen, csak ketté törve. Van ott a sok nagy hegy között, egy szeliden, szépen hallni, mint egy nyereg, kit viselne mesebeli óriásló. Úgy is hívják nyelvestető, az egyik kengyelves a kászon, a másik meg az innencső itt csillogna csíkozmáson. Nem csak szép, de híres hely is. Fönn a tetőn, a nyerekben, ott zöldelnek a fenyőfák egész csíkban a legszebben. Ott teresztik legmélyebbre gyökerüket a vén törzsek. Nem mozdulnak a viharban, inkább szálig ketté törnek. Évszázados ez az erdő, áll azóta rendületlen. Szabadságharcosok vére lüktetlen a gyökerekben. Mert temető ez az erdő, és kopja fa minden szálfa. Itt esett el Gál Sándornak száznál is több katonája. Véres harc volt. A patak is véltől állott azon reggel. Támadt a cár és a császár hatalmas nagy hadseregével. De a védők nem rettentek. Alig voltak a 200-an. Álltak, mint a fenyők a harc rettentő vadvilágában. Végül csellel, árulással, délre körülvették őket. Meg nem adta magát székely, mint a szárfák ketté törtek. Elámult az ellenség is ekkora bátorság láttán. Zászlót hajtva temette el a hősöket a hegy hátán. Nem tud róluk a nagy világ. Hőstettükről nem beszélnek. Hírük nem érzi legenda dicsőítő harcének. Csak a sírjukon nőtt fenyők. Fönn a tetőn, a nyerekben. És ezért zöld el az az erdő. Petőfi Sándor a székelyekhez. Körös körül sötét felhő az égen, egy magányos csillag vagyok középen. Az a csillag ott a magyar népképe, kit idegen népek vettek középre. Nagy a világ, s testvérünk nincs benne, nincsen, aki bajainkban részt venne. De hogy testvér a magyarhoz a világ, ellensége minden ember, akit csak lát. S ha a magyar is elhagyja a magyart, nem lesz akkor olyan, aki vele tart. Úgy eltűnik, mint az égül a csillag, ha sötét felhők reáborulnak. Föl, székely, föl, közös az ellenségünk, ti nektek is az állt, aki mi nekünk, az vert vasra titeket, aki minket. Együtt töltjük szét a közös bilincset. Mert végtére szabadokká kell lennünk. Hadd legyen az egész világ ellenünk. Mutassuk meg, a magyar nem olyan smi, mint a gyertya, mint el lehet oltani. A magyarnak élnie kell örökké, és nem szabad rabnak lenni többé. Föl, székely, nézz szembe az ellenséggel, ki néz vele szembe, ha nem a székely? Mert a székely ősapja volt Attila, itt úgy hittak, hogy az Isten ostora. Hiába Bécs, hiába van gazságod, küldheted ránk a rácot s a horvátot, állani fog magyarhon, s élni fogunk szabadon. Nem szabadon, Bécs? Hegedülnek. Petőfi Sándor, van egy marokföld. Van egy marokföld a magyar hazában, amelyet még magyar vér meg nem áztatott. Jaj, de már nem látszik a nagy ősök vére. Fiaik befesték újra feketére a földet. Rákenték a gyalázatot. És így hazugság itt az örök igazság is, hogy az oroszlán nem szülhet nyúlfiat. Ti dicső apák, ti bajnok oroszlánok, ha ti a halálból most föltámadnátok, s látnátok szatni a maradéktokat. És ez a faj dicsekszik őse érdemével. Híres hajdanával úgy 72. Hát majd a jövendő fog-e így dicsekedni mi velünk? Vajon nem fogja-e orta pirulással emlegetni a kor gyermekét? Erre semmi gondunk. Tengünk, mint az állat. Megelégszünk azzal, hogy van kenyerünk. Messze elmaradtunk a világ sorától. Kitöröltek a nagy nemzetek sorából. Élni nem tudunk, és halni nem merünk.
Szégyen! Szégyen! Egykor mi valánk a sorsnak számadó könyvében a legelső szám. És most leghátul állunk, semmit nem jelentve. Kik lábunk ölelték, egykor térdepelve, most arcunk csapkodnak. Szégyen rád, hazám! S jaj nekem, százszor jaj, hogy szülőm ellen kell kart emelnem, hogy megmostorozzam őt, gyermek a szülőjét. Engem jobban égett a seb, melyet rajta vágom, és nagyvétek, jól tudom, az ítet, ég és föld előtt. És én ezek dacára sem fogok pihenni. Érezzek bár százszor több fájdalmokat, s verjen meg bár engem a nagy Isten érte, addig ostorozlak nemzetem, míg végre földobok szíved, vagy szívem meghasad. Na, biztosan. Esküszünk a nemzet magyar istenére, piros, fehér, zölddel írjuk fel az égre. Minden nemes magyar, kinek lelke tiszta, ősi országunkat együtt vesszük vissza. Szemmel nézzük Nimród király fényét, az égen győzi le örök ellenségét. Csoda szarvasunknak követjük futását, hunort s magyart hívó égi vágtatását. Attila kardjáról csodákat mesélünk, ha e kard kezünkben senkitől se félünk. Csaba ifjú király, meghajlunk előtted, fényes csillagösvényt az égre tesződted. Esztergomi falra festett oroszlánok, mint a páink régen, törjük szét a láncot, figyeljük a turul madár érkezését, a tudás népének újjászületését. Hazánkat körbeveszi Kárpát, ide tértek vissza álmos Svia Árpád. Áhítjuk óvószent magyar koronánkat, ha királyunk fejét ránk senki sem támad. Nagy Magyarország, te sosem maradsz árva, mindig szívünkben élsz, szeretet bezárva. Minden nemes magyar, kinek lelke tiszta, ősi országunkat együtt vesszük vissza. Magyar isteni.
helyére. Piros, fehér, zölddel írjuk fel az égre. Minden nemes magyar, kinek lelke tiszta, ősi országunkat együtt vesszük vissza.